Már csak pár pillanat, és kezdődik a heti tévé reggeli ébresztő műsora, a Pirkadat. Ön a Pirkadatot, Magyarország legújabb reggeli műsorát látja. Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége... Egy belvárosi helyhatósági ember, aki körzetében megnyerte a parlamenti székét, Csárdi Antal az LMP-től. Szép jó reggelt kívánok! Szép jó reggelt kívánok! Mi újság a magyar parlamentben? Hát megindult a őszi ülésszak. Gyakorlatilag hát ezen a héten csütörtökön volt házbizottsági ülés, és ennek eredményeképpen elkezdődik a jogalkotói munka, hogy ilyen nagy szavakat használjak. De hát alapvetően azt gondolom, hogy ennek a ülésszaknak is a meghatározója az a járvány, a járvány okozta gazdasági és társadalmi helyzet, és én arra számítok, hogy a következő hetekben, hónapokban is leginkább és főként tényleg ezzel kapcsolatos vitáknak lehetünk majd szem és fültanúi. Hogy van erre a rendkívüli időre az LMP fölkészülve? Már hogy a járványnyal összefüggésre? Hát a járvány második idejére, meg hát ugye önöknél változások is voltak, új vezetőség van. Hát akkor menjünk sorba. A járványnyal összefüggésben sokszor elmondtuk és folyamatosan hangoztatjuk, hogy olyan döntések lennének szükségesek, amik a gazdaság motorját, tehát a dolgozó embert segítik meg. Ezeknek eddig a mennyisége és minősége lényegesen elmaradt az elvárhatótól. És akkor, mit tettek önök azért, hogy ez ne essen el az elvárhatótól? Ellenzékből annyit tudunk tenni, hogy fölhívjuk a figyelmet a problémára, és javaslatokat teszünk. Ilyen például az a javaslatunk, ami azt gondolom, hogy ha ma döntés születne róla, is késő lenne, az alapvető élelmiszerek áfa csökkentése. Jelen pillanatban teljesen össze-vissza van az élelmiszereknek az áfa mértéke. Hát van, ami 5%, van, ami 27%. Így van. És sajnos azt tapasztaljuk, hogy liszt, cukor, zöldségek, gyümölcsök, ezek mind a 27%-osába tartoznak. És pontosan tudjuk, és még a KSH is bemutatta, hogy a gyümölcsök ára az elmúlt egy év alatt 46%-kal emelkedett, a zöldségek ára ugyanezen időszak alatt több mint 17%-kal emelkedett, és... Ezek a zöldségek, illetve gyümölcsök, import gyümölcsök is azért emelkedtek ennyire, mert a valutára változott, vagy ezek hazai termékek? Ezek hazai termékek. Hazai termékek esetében hogy változhatott 46%-ot egy év alatt? Amit látni kell, és a víz nem lett drágább, a nap ugyanúgy sütött. Hát nem. Sajnos nem ugyanúgy sütött, nem úgy volt a meleg, és nem úgy volt a hideg, és ennek a többek között ennek is az eredménye. Na de azaz, ehhez a termelők állami támogatást és kártérítést kaptak, akkor miért lett drágább? Tehát a fagykárokra és az egyéb károkat az állam megtérítette. Nem tudom, hogy praktikus-e egy reggeli műsorba közgazdasági nem, de egy reggeli műsorban is nagyon fontos, hogyha idáig is termeltek sárgarépát, akkor miért kerül most 46%-kal drágábba? Az árat alapvetően a kereslet és a kínálat aránya határozza meg, hogyha kevesebb termék kerül a piacra változatlan kereslet mellett, akkor az azt jelenti, hogy a kínálathoz képest megnő a kereslet, tehát meg fog nőni az ár. Ilyenkor ezt kell az államnak beavatkoznia. Így van. Ezt tapasztaltuk a gyümölcsöknél, a zöldségeknél egyaránt. Ráadásul azt gondolom, hogy sehol a világon, de tényleg sehol a világon nincsen olyan perverz adórendszer, ahol az alapvető élelmiszereket, tehát hogy nem arról beszélünk, hogy a gyémánygyűrű, meg a luxusautók miért 27%-os áfával adóznak, hanem arról beszélünk, hogy az alma, a körte, a tészta, tényleg az alapvető élelmiszerek 27%-kal adóznak. És a kormány ezt levinni 5%-ra, vagy megszüntetni az áfát rá,
akkor a termelők és a kereskedők ezt odaadnák a vásárlóknak? Igen. Mert több esetben láttunk már ilyet, hogy csökkentették valaminek az áfáját, de végül is, vagy akció volt, és nem jutott el a vásárlóhoz. Igen, arra lehet számítani, hogy minthogy verseny van a piacon, és tényleg a járvány egy olyan gazdasági helyzetet is elhozott, hogy gyakorlatilag minden vásárlóért hihetetlen harc folyik. Ennek az az eredménye, hogy azzal lehet számolni, hogy az áfa csökkenése szinte 100%-ban megjelenhetne a piaci árakban. Ugye amivel kezdtük a beszélgetést, hogy a kereslet-kínálat kialakít egy árat, erre rakódik rá a forgalmi adó, és nem mindegy, hogy ez a rárakódó forgalmi adó 5%-os terhet jelent, vagy 27%-os terhet jelent. És mondok még valamit, engedje meg, hogy ezzel még húzzam úgymond az időt. A áfa kulcsokat azért hozta létre a jogalkotás Magyarországon, mert meg akar jeleníteni egy olyan társadalompolitikai célkitűzést, ami segít adott termékeken, vagy annak a fogyasztását. Mondok példát, 5%-os áfával adózik, például a Braille írógép, a Braille tábla, ugye a vakoknak, gyengénlátóknak segédeszköz. Nem véletlenül, hogyha az ortopédcipőknek is csak 5%-a van? Hát ennyire pontosan azért nem tudom a teljes áfatörvény mellékletet. Tehát, hogy azért vannak ezek a különbségek meghatározva, hogy elérhetőbbé, könnyebben elérhetőbbé tegyenek bizonyos termékeket, és azt gondolom, hogy nem igazságos az adórendszer, ahol, hogyha én elköltök egy étterembe négy tagú családként, mondjuk 12 ezer forintot, ugye 3 ezer forintot számol... Négy tagú család, 12 ezer, én még nem ebédel meg. De én még nem akartam nagy számokat mondani. Akkor gyakorlatilag, és ugyanezt a másnap, ugyanezt az összeget elkölti a piacon, akkor azt fogja tapasztalni, hogy a éttermi fogyasztás után ötöd annyi áfát fizetett be az államháztartásnak. És nem is tudom, hogy közelítsem meg, a kenyér és pékáruk áfája 18%-os sávba tartozik. Ez azt jelenti, hogy a kenyéren és a pékárukon az állam többet keres, tehát minden eladott kenyéren többet keres az állam, mint a pék, aki megsüti, vagy mint a kereskedő, aki eladja ezt a terméket, hiszen ezeknek a termékeknek az árrése alacsony. Az ezért benyújtottunk egy törvénymódosítást az országgyűlés elé, amit szeretnénk elérni, hogy tárgyaljon az őszi ülésszakban a parlament, ami az alapvető élelmiszereket egységesen sorolja át a 5%-os kedvezményes kulcs melyik alá. Melyik bizottság kell, hogy ezzel foglalkozzon, a Törvényalkotási Bizottság? Vagy? Részben a Törvényalkotási Bizottság, részben a Költségvetési Bizottság az én megítélésem szerint, de hát valahova majd ki fogja szignálni ezt a ház, hogyha döntenek róla. És azt gondolom, hogy ez nem várhat tovább. Ezt egyébként megpróbáljuk megtámogatni egy aláírásgyűjtési akcióval is. Érteni és látnia kell a kormányzatnak, hogy ez nem egy politikai PR-fogás, hanem tömeges igény arra vonatkozóan, hogy mesterségesen ne drágítsuk tovább az alapvető élelmiszereket. Mennyire segítene ez kézzelfoghatóan itt a járvány idején az elesettebb rétegnek? Az elesettebb rétegnek sokat tudna segíteni. Vannak olyan közgazdászok, akik azt mondják az általános forgalmi adóra, hogy a szegények adója. Ugye azt mindenki megfizeti. Amikor megvesz bármilyen árut vagy szolgáltatást, akkor azt mindenki megfizeti. És hát mert tejet meg kenyeret mindenki vesz. Így van. És kaviárt kevesebb. És annak az eredménye, hogy a fogyasztáson megjelenő adóteher kisebb, az elsősorban a kiskeresetűeknek tud segítséget nyújtani. Nem véletlen az, hogy Németországban, akikről azért nem mondhatjuk el, hogy szegényebbek lennének nálunk, ott a kedvezményes 7%-os kulcs alá tartoztak az alapvető élelmiszerek, de még ezt is lecsökkentették 5%-ra az év végéig, pont a járvány hatásainak az enyhítésére. Értem. Közelednek a 22-es választások, de előtte vannak előrehozott választások, itt-ott meghal egy-egy képviselő.
Ez történt a hatos körzetben is, és az ön privát véleményét még nem hallottam arról, hogy mi a vélemény arról, hogy egy homofób, nem éppen filoszemita úriembernek nem nevezhető embert ajánlott az összefogás, az ellenzéki pártok. Ilyen embereknek kell bejutni a magyar parlamentbe? Én azt gondolom, hogy ebben a kérdésben, amit mindenkinek észre kell venni, figyelek el, hogy tudom, hogy az együttműködésben résztvevők, beleértve egyébként a jelölő Jobbikot is, Jobbik végül nem jelölte, mert valami technikai ok miatt nem jelölhette. Ez egy technikai kérdés, ezt maradjunk ebben. De hogy egyértelművé tette a jelöltést mindenki számára, hogy ez a fajta magatartás és ezek az elvek, ezek elfogadhatatlanok. És akkor? Ami, és azt gondolom, hogy amit itt látni kell, hogy gyakorlatilag példanélkül álló, hogy az érintett személy magában nézett, elnézést kért, és gyakorlatilag elhatárolódott saját magától. És képviselő úr. Igenis. Ön egy gondolkodó ember. Igyekszem. Ön dolgozott a piacon is. Ez egy álom. Ez az ember azért kér bocsánatot, mert el akarja érni azt a parlamenti széket. A zsidóknál nincsen betérés, ha annak valami oka van, nincsen bocsánat. És volt egy másik kollégája ennek az úriembernek, aki hasonló, nem mondom, hogy marhaság, mert ez sokkal több annál, mint marhaság, aki fogta bocsánat kért és visszavonult a politikától. Aztán rájött a származására, és azóta reggeltől estig imádkozik, és próbál jó ember lenni. Tehát, ha a lapokat olvassuk, a beszámolókat, abból leveszünk pár százalékot, a fékek, ellensúlyok, hogy objektív legyen a beszámoló. Hát ez az ember nem véletlenül mondta azt, amit mondott. Ezt hülyeségből nem mondja az ember. Ha esetleg így érzi, milyen bocsánat lehet ezért? Hát ő nem akarja elveszteni azokat, akik önre szavaztak, hisz önnek hisznek, de hát ő nehogy elhiggye már, hogy az ilyeneket meg lehet bocsájtani, vagy egy bocsi, és akkor rendben van. Nem véletlenül mondták azt ennek a francia saláta koalíciónak, ami ugye 6 pártból áll, mind a francia saláta, és abban ugyan vannak ilyen szalmonellák, hát itt is most megtaláltuk ugye a szalmonellát. Vannak, akik azt mondták, hogy hát ezt le kell nyelni, meg nem csináltunk előválasztást, meg nem ezt, meg nem azt. Be kell ismerni, hogy ez egy rossz döntés volt. Nem kerül pénzbe azt mondani, hogy ezt elcsesztük. Csak hogy fognak így kormányozni? Hogy akarnak így 22-ben nyerni, ha már most is hülyeséget csinálnak? Hát akkor menjünk sorba. Erre van 47 másodperce. 47 másodperc? Jó, a hosszú akkor, monológ után. Akkor azt tudom mondani, hogy én azt feltételezem, hogy az elhangzott mondatok vállalhatatlanok, de a célja az a hangulatkeltés volt. Nem, én nekem egyszer volt én nem szerencsém, akarok hangulatot kelteni. Egyszer volt szerencsém ezzel a fiatal emberrel találkozni, és én nem tapasztaltam azt, hogy az életében, a viselkedésében az általa leírtakat képviselte volna. Tehát én őszintének ítélem meg a bocsánatkérést, és azt gondolom, hogy az együttműködés az egy olyan szükségszerűség a jelenlegi választási rendszerben, ami kölcsönös toleranciát kíván a túloldalról is, és erről az oldalról is. Én ezt csak azért nem értem, mert ön is egy hirtelen ember, és érdekes, nem láttam még egyetlen papíron sem ilyen nyilatkozatot öntől. Önnek is vannak elképzelése, ön is fáradt, és ha fölmegy a vérnyomása, akkor nem ír és nem mond ilyeneket. Hát itt nem hangulatkeltésről van szó. Édesapám és édesanyám engem arra tanított, hogy öcsikén, engem így hívtak otthon. Tudjuk. Ha fölhúzod magad,
csukd be a szemed, és számolj el 10-ig. Amikor ez nem működött, akkor anyu azt mondta, hogy akkor számolj 30-ig. Mindegy, csak számolj, amíg benned dolgozik. Hogyha ezt valaki nem tanulja meg, akkor, és ezt a politikától a hétköznapi életig mindenhol lehet tapasztalni, akkor hajlamos arra, hogy ökörségeket beszéljen, hülyeségeket mondjon, ami aztán bocsánatkérésre kényszeríti. De azt gondolom, hogy egy dolgot, és szerintem ezzel érdemes zárni ezt a témát, egy dolgot egyértelművé kell tenni a nézők számára is, és mi is egyértelművé tettük az együttműködésen belül, hogy még csak hasonló gondolat sem születhet meg senki fejében, aki részt akar venni annak az új Magyarországnak a felépítésében, amire szövetkeztünk. Kedves nézőim, nem csalódtunk Csárdi Antalban, mert végén csak megmondta, hogy azért véleménye is van, és feltételei is vannak. Az elmúlt negyed órában őt látták, az LMP országgyűlési képviselőjét. Akkor most előzetesek, és jövünk vissza.